Azután visszafelé. Azután visszafelé pörögjön minden, egészen a kezdőpontig, s azon túl is. Láthassam jelenkori önmagamat, illetve azt a valakit, aki voltam e szédületes visszapörgetést megelőzően. Láthassam ügyetlenkedéseimet is, hogy az elfogadatlan szemlélő nyugalmával ítélhessem el magam hátra levő életemre. Álmaid lassan. Álmaid lassan tűnnek el, még lassabban bevett szokásaid. Éjjelente fénylő lombok alatt fekszel el, tudod, hogy sem a hold, sem az órák járása, kattogása nem. Mégis reggelente kétszer mindig jobbról balra fordulsz, mozdíthatatlan rögeszme, felülsz, visszafekszel. Arcod mögött. Nyisd ki a belső tükröket, arcod mögött egy másik arc figyel, kristályszemek egy zárványba zárva. Aztán menj át a ruhátlan kerten, mint a szél. Napjaid legjavát tedd a fiókba, hogy senki ne érinthesse. Lenyomat. Egy hullámzó délután külön mozdulatai, mind egy irányba. Őrzöm akár egy szörpuha este lenyomatát. Zene indul bennem, folyton egymásba oldódó hangjegyek. Elárvuló. A fű alól a mag felel, a fű fölött sötét lepel, s minden tavasz elárvuló. Kilök a föld, sötét csomó. Rögökön át botladoznak, megállnak mind a lassúak. Késsel vágják a közepét, félelmetes, túlzó sötét. Végigömlik, fehér lyukak, bennük a hold, bennük a nap. S csillagaink a rejtjelek. Ha jövök is, megyek, megyek. Testbeszéd. Apám szeme vitrin, benne fel nem tett kérdések merev lepke szárnyai. Apám füle membrán, a hallható tartományon túl is süllyed, rezonál. És tologatjuk a néma napokat, mint üres bevásárlókocsit a rég bezárt közértben. Apám tenyere zsoltár. Anyám mondja. Anyám mondja, hogy nem lehet szemében opál ragyogás. Nem lehet minden álomhoz egy ébrenlétet rendelni. Egy másik remfázisban mégis megpróbálom, átfurakodva mozdulatlan ismeretlenek bábúi közt. Úgy találkozunk, anyám meg én, a város különböző pontjain. Nem lehet minden válaszhoz egy kérdést rendelni. Költözős. Hogyha az a ház már nem lehet, csak üres ásítás, tiszta lég, a sok beton könnyű semmiség, s a húzott függönyök rejtjelek, s nem tudsz tereket elpakolni,
Zsákodban nem sok, csak néhány kép. Zuhany, csap, a régi mosógép. Minden emléked tiszta holmi. Fiam szobája. Ha átlépnék most az ajtórésen, álmában elmondanám, hogy nincs rajtunk kívül senki és semmi a szobában, csak a napi reflexiók tétova hullámai. És elmondhatnám, milyen ócska trükk tudatlanságom egy érintéssel viccelni el. Láthatnám simult arca mögött azt a félve felgyúló lámpasort. Megválaszolatlan kérdések fiam szemében.